Most pedig jöjjenek a részletek. Az évtized legnagyobb beruházása valósulhat meg a DVTK sporttelepén. A kormány ugyanis több milliárd forintos támogatást javasol a klubnak a következő 2 évben. A költségvetési tervezetről a napokban tárgyal az országgyűlés. Nem lehet megállni. Ezt mondta Zsiga Marcell a DVTK stadiont érintő fejlesztésekről. A 2000-es évektől több ütemben zajlott a rekonstrukció. 2002 és 2010 között mintegy 1 milliárd forintot költöttek a klub létesítményeinek fejlesztésére. Ez alatt kiépítették a villanyvilágítást, valamint a klubház és a lelátók egy része újult meg. A 2011 és 2012 közötti időszakban több mint 300 millió forintos beruházással új edzőpályákat és egy modern konditermet adtak át a sportolóknak. A fejlesztés azonban nem áll meg, ugyanis a költségvetési tervezetben a kormány 2014 és 2015-ben 3,5 milliárd forinttal támogatná a Diósgyőri stadion rekonstrukcióját. Amennyiben az országgyűlés jóváhagyja a tervezetet, az utóbbi 20 év legnagyobb beruházása valósulhat meg. A stadionban 15 000 néző fér majd el. Lesznek új parkolók, megújulnak a mosdók is. Új étterem és büfé is része a fejlesztésnek, de konferenciaterem is lesz a stadionban. Kényelmesebbek lesznek a VIP vendégeknek szánt páholyok, és a televíziós társaságok munkatársai is korszerűbb helyről közvetíthetnek. Megújul az eredményjelző tábla, és a hangosítás is jobb lesz. Ha ez a beruházás megvalósul, az valóban Miskolcnak egy büszkesége lesz, és egy olyan komfortos diósgyőri szurkolóigényt kielégítő stadion kerülhet megépítésre, amely reményeink szerint sok-sok diósgyőri sikernek adhat helyet, mind a hazai, mind pedig nemzetközi porondon. A 3,5 milliárd forintos költségvetési támogatáson felül pályázati pénzből a klub további csaknem 1 milliárd forintot költhet a diósgyőri labdarúgásra. A klub és a szurkolók bíznak benne, hogy hamarosan egy megújult arénában szurkolhatnak az idei szezonban eddig remekül teljesítő csapatnak.